Engem is Na van és ilyen. itt a második rész paintball-nál, és a Bandicam nem bírtál, csak 10 percet bírt tovább, de még újra itt vagyunk. Jue és Bundás Kifli, és nem Nem más. kell mindig bemondani a nevünket, mert össze tudod vágni a videót. Ja, végül. Köszönjük mindegy! Várjál, ölnek, Jui! Ablakon belül Jui, a rohadék. Jui, Rájuk sorozzak egyet! De jó, nagyon laggol. Az ablak izével szórakozok. Nem használok klikkelőt, nem használok. Klikkelővel szórakozok. Ja, hogy csak azon. Ó, hát én kiestem. Én is. Ki ölt meg mind a kettőtöket? Anyám! Bundás Kifli! Ilyen nincsen! Bundás Kifli, megehetlek-e bédre? Hát én vacsorára akarnám, de nekem az is jó. Megpörkölek, aztán meg eszlek, aztán meg nem tudom mit csinálok. Ne legyél kanibál, mert te is egy kifli vagy. Én nem vagyok Kifli, te izé vagy, te egy hamburger vagy. Na, maradjál te kecske. Attila. Oj, Cskám. ilyen felt a gyerek, nagyon Nem, hülye kucsok, hogy csüstök. De nagyon csúnyán. Mi van, megpusztultál Bundás Kifli? És ha majd, Gyerek fel a gyerek egy olyan helyen kezdett, ahol nem lehet látni. és ha Majd majd, megyünk még egy kört. és ha majd valakinek majd kies ki, akkor majd Bundás Kifli majd izé, Jue 11 majd csinál nektek. De csak B-je vagy C-je. EC-ért, ja, B-ért, EC-ért csinálok nektek HD-t. Ami, hát ezt 100 is EC, 100 EC, meg 100 D, egy darab HD skin, de Hát, olyan, amit ti akartok. ő csinálta nekem, amit látjátok, szóval nagyon jó HD skin készítő, meg stb. És hát csak bízátok rá, dolgotok el. Jó, már elpirulok. Majd, na azért. Még pixeles. Jól van, na, adok neked majd egy kis cumit. Na azért. Na, itt vagyok bent, piros vagyok. Szia Bundás Kifli, veled vagyok. Ó, nem vagyok egyedül. Istenem, ez mi? Per Ez nem PB én. Bro. De ugye, az nagyon tudja, mert csak velem akar lenni. De ő szeretek kéket. Jó van. Ki jött be? Videót forgatunk. Kidobtam őket. Na gyertek. Jössz te vagy bot. Azt a... Jó, ez a csógradi kidobott. Nem tudom. Ja, még bent vagyok, jó van. Ó. Na, azért. Na, valamit... Na, nem már, hát ez mi? Azt honnan, gyerek, ott telefonnál, azt meg ide bedob. Na, ez mi? Gratulálok Empire Craft a hackesek után. A gyerek De itt a át. Minecrafton nem lehet hackelni, ez már meg. Dehogy nem. Mióta? Click hacket. Hát még nem, hát még valami más De is bedobod tudok. egy hógolyót és meghaltál? Hát nem az, hanem a gyerek is. Azt tudod mi? Nem az, hanem a gyerek ott állt a falon, hogy még átlőtt, de... Hogy nem tudom. Nem átlő. Ja, szívesen máskor is. Rangos, Nem, azért nem volt izén. sokat pimbolozott és kapott a pimbol rangokat, és ezért megvette azt, ahol bedobja a hógolyót és meghalsz. De az nem robbant föl, most az nem bomba volt. De az volt. De nem volt. Esküszöm nem volt az. Tényleg nem volt az, nem a kusi. Tényleg nem volt az. Nyertem. Kiesve. Én nyertem. Nyertünk. Mi csapatunk nyert. Ja, Na visszaállok a redekhez per PB Red. köszönöm. Csatlakozz erre a Red csapathoz. Én számból így hangzik. Kösz. Közben nem is úgy van írva. Ha nem. Csatlakozz a piros csapathoz. Ja. Utána mondtam, hogy az én nyelvemem. Nyelved. Csak piros, te is piros vagy. De te neked nálad ilyen száraz büdös nyelved van. Jaj, szőke cigány! Szőke cigány! Szőke cigány! Még beszámoltam a szőke... Szőke cigány! Oké, megvan egy! Szőke cigány! Szőke cigány! Lopod a szövemet! Szőke cigány! Megyünk úgy a vidik? Még mindig! Szőke cigány! Meghaltom! Kurva anyám!
Ez rohadt jó. Adott kék csapat a piros kék. Képek, ne feled, nem a nevek És látsz. meghaltál Zsolti. Ja, meghaltam, mert... Várjál, most ezt te dobtál ki, vagy most ki dobott ki? Én. Ja. Mindeket én dobtam ki. Egy jó van. Amúgy ti azt hallottátok nálatok, majd 19-én a Mesterem cím majd lesz valamilyen szakság, nem tudom mi volt az, de majd lesz valamilyen, nem tudom milyen, ilyen bajnokság, vagy valami lenne. Majd lesz ott. Mesterem C Hunger Games bajnokság. Ha jól tudom, 19-én. olyan is lesz. Ja igen, 19-én azt mondták, ha jól tudom, vagy mi ilyesmi volt, valami Sky Figyelj, nem tudom. ha tényleg Hunger Games, Mesterem C Hunger Games bajnokság lesz, én elmegyek, csucsonyálni fogok, mert van egy olyan aréna, amiben pro vagyok. De az lenne a jó, ha a Reston Crafton. Ja, hát az jó lenne, vele. azt mondja, akkor majd elküldöm, oké? A többieknek, hogy azt nem kaptam, vagy az adminak is elküldöm, hogy megy. Nem, az a Reston Crafton azért jó, a Hunger Games azon nem laggol. Ja, csak a Reston Craftonát azon kérdezem, vagy De kb. te abban. Ja, hát ott kb. 1000-en vagyunk benne. A Reston Crafton. PvP Red. Piroszaknál vagyok. Én is. Hát, ketten vagyunk. Ez az, most meghaltok. Szörke cigány, most meghalsz. Na, Már meghalt Zsolti. na, miért vagy ilyen genyó? A kiskutya szőrös és nem borotálkodik. Az mi volt? Az mi volt? Átlőtt telefonon, vagy mi az izé? Nem. Hallod? Fenét, én úgy kiszedtem a gyereket, mint a csicsa. Aj, megöltek a virág. Na, Ez egy virág. na, másik oldalról megcsináltam, ez kész. Hé, Mi van? nem engedtem meg. Majd kilőttél. Gabnészol vagyok? Mert 10 hol vagyok. Az mi? Rakéta, az szép volt. Az Hol vagy? csúnya volt. Én ugye nem voltam kempen, mert majd a többiek is majd megmondják. Nem csak mentem, az kész. Én ilyen tank vagyok. Tankember. Játszik és kilő. Hogy lőtt ki? Anyát tűnt. na én betettem. Ennyi volt az utolsó csapás. PP. Van. Hogy lehet Ó, megnézni, Isten, mennyi a fejemet pénzem verem van? ebbe a szava. Isten, 6 pont kellett, ha még öltem volna kb. 2 embernál, már megett volna privátot. Na, ne gyere már át. Van $280. Nem mentem át. Nem. Nem mentem át, tényleg. Jó van, hiszek neked. Na azért. De jó, meg átjött. Meg úgy. Én igen. Te úgy vagy. Megtöltetek virágot. Üzére klikkelővel könnyű te. Ugye? De a klikkelő mit segít amúgy a filmboltba? Az igen. Gyorsabban dobja ki a golyókat. Tényleg? Egyszerre kilő 10 vagy többet. Úgy értek már át a klikkelőt. Mondjam meg. Állj már le! Nyertél! Pont hát a kempelyepre jöttél be, és költél mindenkit. Azt a Úgy kutya értek már át a fájdáját. klikkelőt. Ilyen nincsen. Döcselő vagyok. Döcselő Én vagyok. Hát te tényleg ilyen nagy csiró vagy. Ilyen nincsen. Ó, még egy felébb. Na jó, Majd tudjátok mit? átküldöm. Tudjátok mit? Kapjatok be. Várj, lomták. Menni kell speedpotik. Nekem nincsen. És drágám, nem lehet itt vagyunk. Szerintetek Jó, miért van tudok még kimenni. egy sárba? Nem tudok kimenni. Nem tudok kimenni. Hogy mentek ki ezek? Nem muszáj újraindítani a Minecraftot, igaz? Ha bekapcsolod. Nem. Olyan. Üss ki feletted a Nem tudok böcköt. kimenni. Ja. Miért? Köszi. Szívesen már megint. De én eltűntem. Az igen. Ja, megint. Nem orángot.